amit el akartam jönni, hogy tudjam, hogy mire vagyok képes, mire kéne fókuszálni a jövőben. Nagyon bizonytalan vagyok így a pályaválasztás szempontjából, szóval erre most szükségem volt, és ki akartam próbálni magamat ebben. Ami a legjobban tetszett, az a kreatív eszközök. Az a fedez tetszett a legjobban, amikor mintafelismerés volt. És amikor elindult, akkor kicsit mégis voltam ijedve, de aztán voltak olyan klasszikusabb, meg olyan jellegű kérdések, amire számítottam, szóval alapvetően mondhatom azt, hogy teljes körű volt. Keresem még mindig azt, hogy mibe vagyok jó. Hát én azt hittem, hogy unalmas lesz, de egyébként nagyon tetszett, nagyon jó volt, értelmes kérdések voltak, és élveztem végig. Nem vettem még részt ilyesmiben, és nagyon élveztem az egészet. Szerintem nagyon barátságos volt, és tényleg nyugodt volt. Kedélyesen eltelt hamar. Csak sok kérdés felmerült önmagammal kapcsolatban is, meg így a képességeim kapcsolatban is, meg ez rávilágított sok dologra, akár az erősségeimre, vagy a gyengeségeimre is. Ezek az eszközök azért fontosak, hogy felmérjék, hogy milyen képességeim vannak. Kell nekem egy megerősítés, abszolút.